De jól érzem magam. Már csak egyetlen egy dolog hiányzik ahhoz, hogy ez egy tökéletes délután legyen. Mégpedig egy égigérő csülökcsont. Megnézem, hogy van-e. Nem találtam. Akkor alszom egyet. Csak nehogy valami rosszat álmodjak. Wow, valami ilyet. Jaj, ez nagyon félelmetes lenne. Igen, ilyet nem akarok. Mi is tudna segíteni egy tökéletes álomhoz? Ez az, megvan. Egy jó kis lábszag.